csúcstartónk, Európa-bajnoki ezüstérmesünk, Bai Balázs főprogramban, Gyémántliga számban, egy nagyon jó pályán, és egy rettentően erős mezőnyben. Én megkockáztatom, hogy Balázs ilyen erős mezőnyben még nem futott. Ebből a gárdából igazából, hogyha a 7-es és a 8-as pályát kivesszük, akkor ez egy világbajnoki olimpiai döntős mezőny. A 7-es és a 8-as pálya legyen két meglepetés, na nem rossz futók, mind a ketten tudnak, az egyik pont annyit, mint Balázs, a másik egy nagyon picivel lassabb. Itt van Balázs, akinek nem úgy sikerült az olimpia, hogy szerette volna, ezt ő maga is bevallotta. Élete formájában van. Na nincs élete formájában Pascal Martino Lagarde mellette, tud 12.95-öt, idén csak 13.17, és ez egy olimpiai negyedik hely ez a világ, amikor nincs élete legjobb formájában. David Oliver, aki kihagyta az olimpiát, ő a világbajnoki címvédő, egyéni csúcsát tekintve 12.89. Az olimpiai bajnok Omar McLeod fut a 4-es pályán, 13.05-tel győzött Orlando Ortega előtt Rio de Janeiro-ban. Ortega 13.04-et futott Monakóban, azzal spanyol csúcstartó, kubai születésű, és némi meglepetése indulhatott az olimpián. Aztán az Európa bajnok és az olimpiai bronzérmes Dimitri Bascu a 6-os pályán, neki van az idén 13.12-je. Egy junior világcsúcstartó Willem Belosian a 7-es pályán, ő kiugrott Rióban, és ezért nem jutott még csak elődöntőbe sem. A 8-ason pedig a görög csúcstartó Konstantinos Duvalidis, aki elődöntős volt szintén Rióban, de nem jutott be a legjobb 8 közé. Oliver nem futott július 9-e óta. Ő a legpihentebb. A többiek azonban mind ott voltak Rióban, és Balázs és Duvalidis kivételével, és Belosian kivételével döntőbe is jutottak. Bai, Martino Lagarde, Oliver, McLeod, Ortega, Bascu, Belosian, Duvalidis. Omar! Az McLeod volt szerintem is. Omar! Omar! Nem kérdéses, Kristóf! Hát ő mitől csak... fél? Hova így? Mi csinál? Miért? Mondd meg nekem! Hoppá! És nem Omar! Pedig nagyon úgy nézek, hogy McLeod az. Bascu lesz McLeod az. Jött el, de előtte a Bascu volt az, aki mocorgott. A McLeod jött el, de a... És az Omart fogják kizárni ez alapján. Nézd meg, 0-42-vel. Baromi jó rajt volt a Balázs. 133 volt, az... a legjobb rajt, hallod? Igen. De jól elkapta. De jól elkapta. Semmit nem ér, mintha nem is történt volna. Erre nagyon kíváncsi vagyok. Na várjál, ha őt figyelmeztetik. Őt figyelmeztetik, és azt mondják, hogy azért ugrott ki az Omar, mert ő mocorgott? Tehát megoldjuk kvázi, hogy egyenlők között legyenek egyenlőbbek? Jó, én most ezt nem annyira minősíteném, én azt gondolom, hogy van valami, ami szabálynak hívnak, meg vannak gálaversenyek. Ha ezt egy világversenyen csinálnak, akkor ebből hatalmas óvás lenne, maradjunk annyiban. Nem befolyásolhatja? Mármint? Az, hogy mellette mocorognak. Hát dehogy nem. Abszolút mértékben. Csak világversenyt kizárják. Tehát világverseny nincs az, hogy 0-42-vel őt nem zárják ki, és a másikat figyelmeztetik. A világverseny egészen biztos, hogy mind a kettőt kizárják, ha a szabályt betartják. Tehát akkor ez lenne a helyes döntés. Én azt gondolom, hogy igen. Továbbra is 8-an, a világ idei 7 leggyorsabb idejéből 5-en itt vannak a mezőnyben. 4-en futottak már 13 másodpercen belül. A második rajt egyértelműen jó. Omar McLeod és Orlando érték a fej mellett. Oliver most kezd fölkapaszkodni. McLeod egy picit, mintha vezetne, és jön egyelőre. Bascu, Ortega az, aki vezet. Ortega nyer 13-12-vel. Balázs ötödik neki jött be. Én egy ideig tudtam követni, aztán utána már nem láttam, hogy mennyire volt ott a mezőny vége fele. Egy gratuláció a mi országos csúcstartónktól, az olimpiai ezüstérmesnek.
13-11. Egy virág, az ki, oda jó messzire. Érdekes, mert McLeod jobban kezdett, és jól is jött, azt gondolom, hogy valahol így 40-50-ig, és utána Ortega egyszerűen megette. Balázs megint valahol az 5.-6. gát környékén. Hibázott? Hibázott, nem tudtam igen. Nézni, szegény. Nem vagy ott, vagy nem... Itt látszik, hogy McLeodnak van egy lépésnyi előnye. 8. gát volt ezúttal, nem a 6. De... Hát, bocs, akkor mondom, jó? Tehát Bai Balázs megverte Pascal Martino Lagardot és mondom, David Olivert. 5. lett. Na jó, de ezt egy kicsit ízelgessük már, hogy a regnáló világbajnokot, a francia csúcstartót. Csúcstartó? Szerintem igen. Várjál, nem, mert a... Igen? Igen, Ducurina 97-je volt, igen. Ez, ha más nem is jön ki Balázsnak, én szeretném az időt látni, mert ez egy nagyon-nagyon jó futás volt tőle. Még akkor is, hogyha ha sok gáthoz hozzáért. Ennél sokkal nagyobb skalpokat az ember ritkán gyűjt. 34. Igen. 25-tel Belosian egyéni csúcsot fut. Nagyon szeretett volna Balázs országos csúcsot futni. Ez az elkeserítő, hogy így, hogy ennyi hibával és ennyiszer hozzáér, így tud 34-et futni. Ez nem volt egy tiszta futás. A jó futás az, de mondtam, hogy jó futás volt, mert a 34 azért le a kalappal, tehát egy pár évvel ezelőtt még 32 volt az országos csúcsunk, azt ugye Kis Dani repesztette. Még a 2010-es budapesti Európa, csapat Európa bajnokságon.